Hölgyeim és Uraim, a Magyarországi Együttműködések Szövetsége közgyűlését megnyitom. Sokunk szerint az elnök nem képviseli megfelelőképpen a magyar zsidóság érdekeit. Ha azt gondolja, hogy a mazsihisz politikáját, megnyilvánulásait ő határozza meg, csak is ő, a mazsihisz van ő érte és nem fordítva. Mi van akkor, ha egy másik zsidó szervezet sorozatosan leelőz bennünket, kitúr pozíciónkból, és mondhatjuk, hogy már a szélesebb közvélemény szerint, és ugye csak ennek a szervezetnek a rabbijáról lehet hallani, azt hiszik, hogy ő a magyar zsidóság képviselője. Mi van, ha az állam, az elnök elégtelen érdekképesítő képessége miatt a járadékunk megosztására kényszerít? Ha az Életmenete Alapítvány által szervezett rendezvényt magunkénak hazudjuk? Ha közel 100 országból küldöttek hada érkezik hazánkba, a zsidó világkongresszusra, ami hangsúlyosan, célzottan a minket érő atrocitások miatt, a szélsőjobb tagadhatatlan térnyerése miatt Budapesten kerül megrendezésre. És a mazsihisz elnöke mindösszesen azt tudja mondani, hogy a világ minden tájáról jöttek, küldöttek, és nagyon jól érezték magukat. Ha a miniszterelnöknek egy izraeli lapban az ott élőknek adott pozitív nyilatkozatát azonos értékűnek minősítjük, mintha azt a világkongresszuson mondta volna. Ha az elnök hermetikusan elzárja a kongresszussal összefüggő elemi információkat a hitközség többi vezetőjétől. Ha az elnök ezen a kongresszuson csak köszönteni volt képes a résztvevőket, ha a magyarországi antiszemitizmus kérdésével foglalkozó európai zsidó kongresszus ülésén csak egy magyar képviselő vehetett részt, ő is az angol küldöttség által delegálva. És folytatható a sor. Az ilyen képességekkel és tulajdonságokkal bíró elnök működésének megakadályozására van kitalálva az alapszabályban a visszahívás intézménye. A másfél éve újra választott elnök alkalmatlan feladatának ellátására helyére majd egy későbbi időpontban új elnököt kell válasszunk. Ennek érdekében pedig az szükséges, hogy ma bizalmatlansági indítvánnyal éljünk a mazsihisz elnöki tisztjét betöltő Feldmayer Péterrel szemben. A mazsihisz presztízse a tét ma, ha nem lesz változás a szövetség élén, tovább folytatódik a szövetség térvesztése, erodálódása, és egy másik zsidó szervezet elhatalmasodik rajtunk, és még tehetetlenül állunk a problémák előtt. Ezt a mi szervezetünket 2010-ben anulálni akarták. Anulálni akarták, mondván, megint néven fogom nevezni, hogy ez egy judeo-bolsevista szervezet, alkalmatlan a kor vívmányaira, és ezért olyan szervezetre van szükség, amely megfelel a 21. század kihívása. Ezt a támadást a mazsihisz elnöke és ügyvezető igazgatója ennek a közgyűlésnek a segítségével visszaverte. Visszaverte, és a zsidó érdekérvényesítést messze menően gyakorlati életbe ültette át. Feldmayer Péter, Zoltai Gusztáv úrral válvetve és közösen, és ezért ezt ne hagyjuk figyelmen kívül, megvédte a tradicionális magyar zsidó érdekeket. Természetesen az itt ülőket lehet mindennel hibáztatni, mindennel támadni, lehet védeni is őket, lehet pró és kontra ellenük beszélni. Nem csak a Feldmayer úr ellen, hanem mindazokkal szemben, akik itt ülnek, Deblinger úr kivételével, aki az utolsó egy évben, másfél évben kapcsolódott be ennek a fórumnak a munkájába.
Tehát akkor, amikor elmondjuk a magyarországi zsidóságot vezetését kritizáló gondolatainkat, akkor ne csak a Feldmayer úrról beszéljünk, aki nyilvánvaló, hogy elnökként elsősorban megnevezhető esetlegesen bizonyos hibákért. Nem csak a hibákért, hanem a pozitívumokért is, amit itt elért Mazsihisz vezetése, és a Mazsihisz vezetésén itt, az itt ülőket, meg egyáltalán a magyarországi zsidóság az elmúlt 20 évben. Kérem, tűrhetetlen. Nem lehet ezzel együtt élni, mint zsidóság, hogy egy Mazsihisz vezető évvel hosszú során a vidéki, aki esetleg csúna szóval mondom, nem csókosít községeket, nem látogatja. Feldmayernak rengeteg pozitívuma van, hiszen 17 évet elnökölte a közösségünket, 5 évet hagyott ebből a periódusból, és rengeteg negatívuma is. Elmondhattam személyes sérelmeimet, ami anyagilag is érintett, erkölcsileg is érintett, és tulajdonképpen nem éreztem jól magam a zsidó világkongresszuson se, nem kapta meg azt a kuvelot, ami mondjuk a 95 ezeres Magyarországi Budapesten élő zsidóságot képvisel. Nekem az a határozati javaslat, hogy mindenkit hívjuk vissza, az ügyvezető igazgatókat, az alelnöküket, és természetesen hívjuk vissza a vezetőséget is. Akkor válasszunk teljesen új vezetőket, legyen ez olyan, amit elképzelünk, és legyen ez olyan jó. Hiszen 8 év volt a várat arra, hogy valami változás történjen, 8 évig el sem jöttem, most ezzel a javaslattal jöttem közétek. Kérem azt, hogy mindenkit hívjuk vissza, ezen a legjobb. Attól tartok, hogy Magyarországon a szélsőjobb ugyanúgy fog bennünket üldözni, ugyanúgy fogja tenni velünk kapcsolatban a szégyenséget, amit tesznek mások, ha nem vigyázunk. Ha jól emlékszem, 1970-es évek közepe, talán vége, amikor itt a közgyűlésen felszólalt egy fiatal ember, körülbelül annyi idős lehetett, mint Kessler barátom. És akkor az a fiatal ember szembe ment a akkori közgyűléssel, kemény hanggal kritizálta azt, sok minden nem tetszett neki. Akkor ő egyedül volt. Ezt a fiatal embert, az akkori fiatal embert úgy hívják, úgy hívták, hogy Feldmayer Péter.
mielőtt már elmondhatta volna a véleményét. Nem azt akartam mondani, hogy most mondani fogom, de az elmúlt 5-10 perc bizonyította azt, hogy miért van szükség az elnök visszahívására. Köszönöm. Méltánytalannak tartom minden vonatkozásban, hogy egy főrabbi, egy rabbi ne kaphasson szót, és erről közgyűlési szavazást kelljen tartani, hogy egy főrabbi kapjon-e szót vagy sem. Ez teljes egészségben méltánytalannak tartom. Nem Észak-Koreában vagyunk, itt demokrácia van, és nem tudom, hogy ki fog nyerni, nem is tudom, hogy ki fog nyerni, de adjuk már meg a lehetőséget arra, hogy szavazhassunk, és győzzön a jobbik, menjünk be a lesült, amit van, és nem élet. Évek óta írja az elnökség leszállatási szabályzat, szervezeti működési szabályzat, etikai forma, egyéb dolog. Ez mai napig nem történt meg. Az elmúlt egy óra semmi másról nem szólt, mint a hatalomhoz való görcsös ragaszkodásról. Szó volt arról, hogy a mazsihiszt nem kell más irányba terelni. Jelenleg a mazsihisz függőlegesen halad, de lefele irányban. Itt nem irányt kell változtatni, hanem fékezni kell. Utána lehet az irányról beszélgetni. Nagyon-nagyon nem szégyellem azt, hogy ez a közgyűlés ilyen formában zajlik, mert igenis akkor őszinte egy közgyűlés, hogyha mindenki, anélkül, hogy a kamerától félne, elmondhatja a véleményét úgy, ahogyan azt ő érzi, és olyan formában, ahogy azt ő érzi. Megmutatom önöket, az angol parlament nyilvános üléseitől még messze elmarad az itteni hangulat. Az első napi rendi javaslat az volt, hogy a mai közgyűlésen tárgyaljunk arról, hogy engem leváltsanak, más szóval visszahívjanak. Ki kívánja, hogy a mai közgyűlésen legyen vita és szavazás arról, hogy az elnököt leváltsák. Aki úgy gondolja, azt tegye fel a cetliért. Köszönöm. 39 igen szavazatban úgy tűnik első pillanatban, hogy nem kapta meg a jelenlévő többségét. De azt gondolom, hogy most megszámoljuk, hogy ki az, aki nem elszavaz. 37 nem, ki az, aki tartózkodott, 14. Megállapítom, hogy nem tűzték napi rendre a közgyűlés többségében az elnök visszahívását a mai nap alatt lévén, hogy nem kapta meg a szavazatok többségét. Következő napi rendi javaslat volt, legyen elnök úr félni valója van? Legyen kedves bizalmi szavazást kérni magával szemben. Nem vagyok matematikus, de megnéztem az előző szavazás végeredményét. 39 igen, 37 nem, és nem tudom hány tartózkodás. 50%, a jelenlegi többségét megkapta az igényben. Hogy nagyon sok minden elhangzott. Az azonban azzal kezdtem ma reggel 10 óra 20 perctől, hogy egy indítvány akkor tekintendő elfogadottnak, ha a leadott szavazatok a jelenlévők több mint felének megkapta a többségét. Én sem vagyok matematikus. Az azonban könnyen belátható, hogyha összeadjuk az összes szavazónak a számát, akkor az több, mint 2x39, ebből következően főrabiról nem tudom másként módosítani. Annak érek mindenkit, és főleg a kezdődőben. Én messze megértem, hogy személyes gyűlöletfűtés, bántottság, és nagyon sajnálom, ha én megsértettem volna őt valaha is, és ha megsértettem, akkor ezúton bocsánatot kérek, a Lubavics küldöttek majd később, de azt tudom mondani, hogy én nagyon sajnálom, hogyha a Keszlőnak megbántottam, és kérem, hogy bocsásson meg, mert most a szavazás lezajlott, így megmondhatom, ezek után nem akartam befolyásolni. Na azt javasolnám az elnök úrnak, hogy azért fogadja meg Keszlő úr tanácsát, mert ezzel a akár bizalmi szavazással nevezzük úgy, két lehetőség van. Az egyik az, hogy megerősíti a saját küldetését, megerősítheti a saját jövőbeni tevékenységét, amennyiben a bizalmi szavazás egy olyan kicsengésű lesz,
és ezzel egyidejűleg a jelen vitát is le tudja zárni ilyen irányba. A földet azért tettem fel a kezem, mert körülbelül így volt a kezem, amikor egy fiatalember, te rohadt tető, gyereki megverlek, nem tudom pontosan idézni, kérem, hogy a Keszter Gábor segítse, hogy azokat a szavakat, amiket elmondott, pontosan tudjuk idézni. Ez a fiatalember felvonjának hívják, hátul ült, és a lehető legmocskosabb szavakat mondta nekem. Ez eklatás példája annak, hogy a Feldmayer csak a hatalom megtartására csinál. Feldmayer Máté teljesen kiről van szó, egy idős, őszhajú embernek azt mondja, hogy tedd le a kezedet, félek, pofán verlek. Ez döbbenet. És ez az ember, a Mazsirisz ifjúsági csoport elnöke azonnal mondjon le. Ebben a másodban itt álljon fel, és mondjon le minden tagságáról. Hogy képzelik ezt? A másik a szolgálatosok elnökének ilyet mondani? Hát szégyeljék magukat. Először is azt akarom mondani, hogy ha ez megtörtént... Nincs mondás, lemondani értem, azonnal. Megmondom, az nem, a problém... Nem viccelek, Feldmayer úr, ez megtörtént. Értem, ez egy van. Gyalázat, ez egy olyan gyalázat, amit meg se tud magyarázni semmilyen formában. Én azt gondolom, hogy ha ez így elhangzott, amit az odak mondtak, az nagyon sajnálatos, nagyon szomorú, és ez is bizonyítja, hogy mennyire rossz lenne, amit a Rudakit javasolna, hogy az öreg emberek, és ebben engem is belértettek, menjenek a levesbe, amit itt mi hallottunk a főszolgálat, és a fiatalokra van szükség, mert a fiatalság az nagyon forró fejű. Azt gondolom, hogy ha igaz lenne, amit mond a Keszter úr, úgy, ahogy nem igaz, akkor lemondhatna a Feldmayer Máté a ifjúsági csoport elnökségi tagságáról, de nem tud lemondani, mert nem elnöke az ifjúsági csoportnak, így ez kizárt, de ettől függetlenül... Keszter úr, ha végighallgat, amit mondok, akkor figyelne. Ugyanis az történik, hogyha ilyet mondod, akkor nagyon szomorú, és minek az én fiamról van szó, bocsánatot kérek tőle, nyilván ha elragadtatta magát, azért tehette, mert a Szeszter Gyurival, már bocsánat, hogy így mondom, régen ismerik egymást, utaztunk is együtt vele. Ettől függetlenül azonban nem tudja teljesíteni, és erre utaltam a kérését a Keszter úrnak, mert hogy nem elnök az ifjúsági csoportnak, így nem tud lemondani. Álljon ki! És mondja azt, hogy bocsi, hogy engem is csütörtökön elküldött valahova, meg ezelőtt fél évvel is elküldött, csak nem álltam elő a mikrofonnal. Eljön oda, sorry, bocsi, Gyuri bácsi szeretne húzni. De azt, hogy azt mondod erre, hogy a ifjúság forró fejű, hát ez egy nevetséges válasz volt, ki ismert téged 30 éve vagy 20 éve, mégsem mélyeznek le. Ezt nem állítanám. Ebben az állapotban, ebben a szituációban nincs olyan ember, aki a következő választáson a Mazsirisz végig tudná vinni, meg egész egyszerűen szét fogunk hullani, és akkor mehetünk hova, oda, ahova mondjuk a Kövessomó szeretne minket küldeni. Köszönöm szépen! Személyes érintettség útján itt van a Feldmayer Máté, hagyd mondjon valamit. Tehát közgyűlés, tisztelt vezetőség, tisztelt fölöljük és amíg. Valóban elhangzott a bizonyos szó a Szeszter úrral kapcsolatban, amiért alázatosabb bocsánatot kérek. Teszem hozzá, forrófejű voltam, nem biztos, hogy ezt el kellett volna mondani, de a Szeszter úr olyan szavakkal provokálta és illette a vezetőséget, mint az édesapámat, és azt kellett, hogy mondjam, amit kimondtam neki, még egyszer elnézést kérem a közgyűlésre. De mit mondott a Szeszter, akkor halljuk azt is meg az előtt. Nem szeretnék elmondani. Köszönöm szépen. Kérem én is tisztelettel, hogy a bizalmatlansági szavazást tegye meg az elnökről önmaga ellen, és ez a szavazás azt hozza, hogy az elnökurat megerősíti, hangsúlyozom, titkos szavazással ez a plénium, akkor mindenki tudomásul fogja venni, amennyiben más eredmény születik, tovább lép a Mazsirisz előjárására. Köszönöm szépen! Az alapszabályban kettő formája létezik a szavazatoknak. Az egyik az egyszerű szótöbbség. Ért, kinek a szavazata több? Az igené vagy a nemé?
egyszerű döntéshozatalhoz ért napirend elfogadása a közgyűlésnek egyszerű szótöbbségével történik. 2012. december 31-én író hallgatom itt a jogászok és a nem jogászok vitája. A következőt szeretném mondani. A rend alapja a törvény. Ennek a közgyűlésnek a törvénye az alapszabály. Az alapszabály elvírásait az elnök asszony ismerhette. Ez az alapszabály azt mondja, egyszerű többséggel kell dönteni arról a kérdésről, hogy valami szerepeljen a napirendben, avagy sem. A közgyűlés dönt. Egyszerű többséggel az igen szavazatok voltak több, ez azt jelenti, hogy a közgyűlés megszavazta, hogy a vitatott kérdés a napirendben szerepel. Felveteszem fel a kérdést, de talán egy ilyen testvérem. A hálásának is lehet némi szerepe, és a hálásá azokra a szavazókra, akik tartózkodnak, úgy tekintenek, mintha nem lennének jelen. És éppen ezért, amúgy is szerintem ez egy jó dolog lenne, hogyha fontos kérdésekben valaki nem azt mondaná, hogy nem tudom, vagy nem az én dolgom, vagy nincs róla határozott véleményem, hanem pró vagy kontra véleményt nyilvánítanám. De mondom még egyszer, hogy ha szigorúban és talán itt, ebben a teremben ezt meg lehet tenni, a hálát is figyelembe vesszük, akkor azok, akik nem jöttek el, vagy azok, akik tartózkodtak, azok úgy tekintendőek egyaránt, mintha nem lettek volna jelen a szavazáson. Még akkor is, ahogy hallottuk, a jobb erről másképpen fogalmazza, a hálának is adjuk meg talán a megfelelő tisztességet. Köszönöm. Azt kérem a közgyűléstől, a Magyarországi Zsidó Titkosségek Szövetségének közgyűlésétől, hogy fontolja meg Darvas Rabi úr javaslatát, és a kérdés eldöntését, mivel itt nem fogunk, ahogy a Horvitz elnök úr mondta, nem fogunk naprenden túljutni, még két év múlva sem, utalja át most a rabiság hatáskörébe, a rabiság pedig a halálka alapján hozott döntés, mindösszesen egy 10-15 perc alatt mi ezt meg fogjuk tudni tenni. Ilyen alapszabály szerint nincsen. És a Sulhan Aruch alapján állunk. És felvetettem azt a kérdést, hogy legyen szíves, és az ügyvezető igazgató úr is, az alelnökök is, és a 10 vezetőségi tag is legyen visszahívva, majd mondjanak le maguktól, ők nem mennek kikölbe nézni? Mert nem ugyanazt kell megtenni, mint az elnökkel? Ők hibátlanok? Rájuk semmi sem vonatkozik? Teljesen egyetértek a Rabi úrral, úgyhogy én a magam részéről magam ellen bizalmatlanságot kérek. Kérem elnöket, a elnökség többi tagja is kövessék ezt a példát. Magyar Zsidó Titkosségek Szövetségének egy olyan választmányi
közgyűlése, ahol valamennyi közül megválaszták az elnököt, az ügyvezetők, a 10 az alelnököt és a 10 képviselőtestületet. Tehát köszönettel az egyik állataimat, én a Mazsihisz vezetőségi tisztségéről lemondok, és hát azt meggondolom, de valószínűleg igen fogok, hogy a következő választási ülések szeretnék azért bekerülni az új típusú vagy megújuló Mazsihisz vezetőségét. Jó? A tekintettel arra, hogy felszólítást kaptunk arra, hogy mondjon le az elnök, ügyvezetőigazgató, a vezetés, illetve a vezetőség is. Ezért, mivel hogy a vezetőtársaim ezt elfogadták, én magam is elfogadom. Kérdezem, hogy aki is van a szerepben, azok közül van olyan, akinek nem, van olyan, aki ne kíván mondani, vagy pedig nem kíván elmondani, helyező elnök úr. Igen, ne kívánok mondani, köszönöm. Köszönjük. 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 Ki van még itt? Levinszky úr. Én is meg kívánok mondani. Köszönöm. Kardi, Kardi úr. Én körülbelül 4 vagy 5 hónapja dolgozom a vezetőségben, de természetesen tartom magam a többség akaratához, és felajánlom a lemondásomat. Én először is nagy elismerésemet fejezném ki Zoltán úrnak, hogy megoldott ezt a helyzetet. Hát nem történt, hogy én magam részéről természetesen. Köszönjük. Kerényi úr. Én is már 4 hónapja vagyok tagja a vezetőségnek, de a többséghez csatlakozva természetesen nem is jelentem. Jó, Grósz elnök úr. Ő is nem mond. Van-e még valaki, aki a vezetőségét? Látom a főrabiurat, csak... Jó, akkor főrabiurat, tessék, Lancsony, más nem mondó nincs. De van főrabiurat. Egy arabisát delegált, ugyanis a vezetőségben egy tag vagyok, természetszerűleg a Schönberger kollega jobb is, hogy a javaslata engem is éri, én is visszalépek, köszönöm. Következő a helyzet. Ki van tűzve május 26-ig rendkívüli közgyűlés. Ez azonban nem tűnik olyannak, ami a tisztulítást lehetővé teszi. Ehhez képest én azt javaslom, hogy a közgyűlés ezt a 26-ai dátumot anulálja, törölje el, és közösen összejövünk a választás és jelölőbizottság elnökével, aki lefolytatta az ezzel kapcsolatos eljárást, meghatározott egy közösen időpontot, és beszerzi a véleményeket a jelölőlista összeállításához. Kessler úr, ez a javaslatom volt, hogy szavazni tartani szeretnék. Csak szeretnék tisztában rakni a helyzetet, amit hátul nem annyira értettük. Zoltán Gyulbán megoldotta ezt a kormányzati csomót, de ő bizalmatlansági, tehát bizalmi szavazást kért magával szemben. Ami azt gondolom, hogyha a tapsmérővel mérnék, akkor az sokat mond magáért, de ettől függetlenül természetesen jó lenne tisztelni, hogy mi akkor a helyzet. Felmerem is azt mondta, hogy ön is vállalja a bizalmatlanság megvéreltetését. Most nem lemondásról volt szó, hogy jól értettem, hanem bizalmatlanság indítvány, ami egy sokkal egyszerűbb menetrend. Ön takarozza Zoltai úr mondandójával, próbálta pedig a lemondásig végig vinni a teremben. Ebben érzek némi kis faragtiságot ezen részében. Én azt gondolom, hogy itt a 60 napon belül tisztítás lesz, és magamon nézve akkor követem a törvényeket. Tehát ha itt abszolút tisztítás van, az én személyemre is oda tudja a tisztítás. De bizalmatlanságról volt az ügylemondásról, Tolgai elnök úr volt, aki ezt a gálás kérdést megjelent. Nem is visszaítva. Üres urnával kezdett. Az volt egy visszahívtam.
Nem lepődtem. Csücsörgött? Nem. Most itt talán húztál a kis szemben. Kedves barátok! Robi, hát ezt beszéltük meg. Kicsi figyelmet van kérek tőletek. Kisebb elnézést, hogy picit. Pár percet ezelőtt Fermájer Péter a folyosón elkapta a karomat. Az egyéb jelzőket kihagyom, mert az nem tűri a nyomdafestéket. De kicsinálnak, elkaplak, ennek a harcnak még nincs vége. Feljelentelek a NAV-nál, és neked annyi. Csak a jelzőket kihagytam. Köszönöm szépen! Volt ennek a húja? Micsoda barátaim közül ki? Ez a hát én nem gondolom a Keszler Gáborról. Én nem gondolom a Keszler Gáborról. Hát miért nem kiabált segítségét? Miért nem kiabált, hogy ez történt? Hát most mondta el. Fél órája hallottam odaki. Hát az előtt. Fél órája. Egy órával ezelőtt meg az elnök úr fiat. Olyan módszerek, amit szígyölli az ember. Miről beszél? Igen. Hát ugye a fia meg a másik. Milyen módszerek ezek? Elnök úr, én szégyelném magad, hogyha az én fiam vagy az én lányom ilyet tenne. Nagyon szégyelném magam. De nagyon. Elnök úr, még a országgyűlési választások idején sem lehet az, hogy valaki kampányoljon, miközben kitölti a szavazó cédulát. Igen. De te mondtál elnök úr ilyet a Keszler Gábornak? Nem mondtam. Na? Ezt bárhol elmondod mondjuk. De ne menj el, ne menj el, ne menj el. Miről beszélgetünk? Na most előbb azt mondta a Keszler Gábor nekem, hogy ő szerinti, hogy ő azt mondta, hogy nem szabad mondani, ő azt fölvette magmóra, és lejátszott. Ezt mondtad előbb nekem, hogy csodálkoztam rajta, elnök, hogy mi a baj, hogy szégyelhetjük magunkat, de nem mi, elsősorban te, hogy ilyen helyzetet teremtettél, hogy ezt a mostani szavazást nem lehetett volna megtenni az ülésein, hogy nem azt mondtad, mint a Zoltai úr, akit nagyon tisztelek ezért, mert megtette. Én azt tessék tőle megkérdezni, nem tudom. Én most csak azt mondom, hogy az elnök úr, ha bejelenti ezt a tanácskozásain, akkor ezt az egész cirkuszt, ami van, meg is forroltuk volna magunknak. Mi a probléma? Elnök úr, azt kell mondani, hogy van egy ilyen helyzet, itt vagyok, megmérettetem magam, ha nyerek, akkor mindenki elfogadja, ha nem nyerek, akkor felállok. Hát nem egy mazsinszről beszélünk. Afganisztánban vagyok, hát beszéltünk ciprusi dolgokról. Hát ez nem ciprusi, ez etilóp módszerek. Elnök úr, de mindenki tudja, hogy te akarsz a mazsinsz elnök. Nem én akarok, az lesz a mazsinsz elnök, akit megválasztanak. Kit kell most akkor a fenyegetés után te is szeretnél maradni kíván, Elnök úr, csak hogy tisztállás. Az, hogy ki akar a mazsinsz elnöke lenni, itt a teremben biztos többen vannak, akik megfelelő szándékot és lehetőséget éreznek magukban. Ha én úgy érzem, vagy az engem megbízok, akkor el fogok indulni. De ki lesz a mazsinsz elnöke, ez a grénium fogja megválasztani. És ha még egyszer egy olyan elnök lesz, aki így fogja fogni a cégezni, az egy nagyon nagy probléma lesz, mert az nem a zsidóságért dolgozik, hanem azért, hogy elnök legyen. Én nem szeretnék ilyen lenni. Én nem leszek ilyen elnök, és lehet, hogy egyáltalán nem leszek elnök, de nem ez a lényeg. Őszintén remélem. Ez egy jó elnök, ez egy korrekt, ez volt ma a legkorrektebb vélemény. Én nem, egy kis a vélemény. De ez egy korrekt dolog volt. Ez egy korrekt dolog volt. Lehet, hogy ez volt ma az egy. Köszönöm szépen!
Ebből érvénytelen volt 2 szavazat, az érvényes szavazatok száma 82. Az eredmények következő, a 87 képviselő közül 49-en úgy határozta, hogy bizalmatlanságukat fejezik ki Feldmayer Péter elnök ural szemben, és visszahívják őt az elnöki székéből. 32-en szavaztak úgy, hogy Zoltai Gusztáv úr ellen bizalmatlanságot szavaznak és visszahívják, és 55-en nem értek bizalmatlansággal Zoltai Gusztáv ügyvezető úrral szemben, és nem kívánják őt visszahívni.